Ritka, mint a fehér holló. Ezt szokták mondani azokra a dolgokra, amiknek esélye a nullával egyenlő. Nos, annak az esélye, hogy a világon elsőként én kapjak kézbe egy új hardvert, lényegében nulla. Most mégis megtörtént. Én próbálhattam ki elsőként a Blitzwolf új projektorát, a BWVP9-et. Sziasztok, én Tárnok Zoltán vagyok, ez pedig a HOC.hu YouTube csatornája. Mint a bevezetőből már sejthetitek, ebben a videóban egy vadi új projektort fogok bemutatni nektek, mégpedig a Blitzwolf csúcskészülékét, a BWVP9-et. Azonban ez a teszt kivételesen nem egy teszt lesz, hanem egyből kettő, mert a projektor mellé rendeltem egy vetítővászlat is, aminek a típusa Blitzwolf BWVS2. Kezdjük is ezzel a bemutatót. A Blitzwolf BWVS2 egy olcsó megoldás arra az esetre, ha nem a falra akarsz vetíteni, 3 méretben lehet megvásárolni 80 és 120 coll között. Anyaga rugalmas, elasztikus, körben találunk rajta fémkarikával erősített füleket, amikkel fel lehet akasztani a falra. A felakasztáshoz mellékelnek a csomagban füleket, kétoldalas öntapadós ragasztócsíkokat, illetve kapunk madzagokat is, ha a felakasztás helyett inkább felkötnénk. A vetítővászon hasznos dolog egy projektor mellé, mert első jó tulajdonságként fehér, nem pedig mindenféle pasztelszínű, mint általában a falak. Ráadásul a fény egész másképp erődik vissza róla, mint a falról, így elég széles betekintési szöget kapunk, nem torzulnak a színek, és a lehető legtöbb fényt veri vissza, szóval világosabb, kontrasztosabb lesz a kép, ha ezt használjuk. A felszerelése tényleg pofon egyszerű, rugalmas anyagot ráadásul olyan simára tudjuk feszíteni, mint egy baba popsi. Nem teljesen olyanra, de a lényeget értitek, szóval sima lesz. Az általam vásárolt 120 szolos vetítővászon most EU-raktárból rendelhető, az ára pedig 6200 forint, ennyit érdemes szánni rá, ha már veszel magadnak egy jó projektort. Oké, már tudjuk, mire vetítünk, lássuk azt, hogy mivel vetítünk. A Blitzwolf BWVP9 a cég legújabb modellje, ráadásul ez a jelenlegi csúcs. Az elődje a VP6 volt, ami alacsonyabb fényerővel rendelkezik, és szoftveresen is jóval butább, mondhatni a VP9 a VP6 ráncfelvart változata, ami megfelel napjaink magasabb elvárásainak is. Lássuk a nyers adatokat. A Blitzwolf BWVP9 egy 4 magos Cortex A55 magokat tartalmazó procit és integrált Mali G31 grafikus gyorsítót kapott. A rendszermemória 2, a beépített háttértár pedig 16 GB-os, ez utóbbi persze bővíthető több módon is. A bővítés minden esetben az USB porton keresztül történhet, ide csatlakoztathatunk memóriakártyaolvasót vagy akár külső merevlemezt is. Utóbbi esetben NTFS fájlrendszer használatával akár 2 terabájtos is lehet ez az eszköz. Ez a vas kevésnek tűnhet egy modern telefonhoz képest, de jó tudni, hogy itt multimédián van a hangsúly, nem a komoly játékokon, így a hardware bőven elég erős a feladathoz. A VP9-ben van lehetőség vezetékes és vezeték nélküli hálózati elérésre is, vagyis ha szeretnénk, akár kábelen, akár 2 csatornás Wi-Fi-n el lehet érni az internetet. Az Ethernet képességére nem tér ki a specifikáció, de megkérdeztem a gyártót, azt mondták 100 megás a kapcsolat, ez elég lesz azért a 4K-s anyagokhoz is, szóval gigabitre itt nem volt szükség. A gépből természetesen nem marad ki a Bluetooth kapcsolat sem, ami előnyös, ha például Bluetooth hangfalat vagy fejhallgatót szeretnénk csatlakoztatni hozzá. A Blitzwolf BWVP9 LCD technológiát használó gép natív Full HD felbontással rendelkezik, vagyis 1920x1080 pixeles anyagok lejátszására a legjobb. Azonban a beépített hardware segítségével lehetőség van nem csak 4K, hanem akár 8K tartalmak lejátszására is, igaz, ezeket le kell skálázni 1080p-re. Szerencsére erre is van elég kakaó a gépben. Lényeges, hogy még 4K tartalom esetén is elérhető a 60 képkocka sebesség, ami igen jót tesz a gyorsabb mozgásoknak, ami filmek esetén, főleg egy akciófilm esetén azért bőven előfordul. Az új vetítő 6500 lumenes fényerővel bír, a kontrasztarány pedig 2000 az 1-hez. Ezek tisztes értékek, főleg akkor, ha a projektor árát nézzük, de erről majd később. A fényt egy LED fényforrás biztosítja, aminek várható üzemideje 40 000 óra. Ez gyakorlatilag 4,5 évet jelent, már ha képes vagy ennyi ideig folyamatosan nézni. A vetített kép átlója 53-tól 200 collig terjedhet, de utóbbi értékhez már nagyon távol kell a vászontól vagy a faltól elhelyezni a masinát, szóval ez inkább kerti vetítésekhez lesz jó. Mondjuk ekkora vásznat nem is egyszerű szerezni, vagy legalábbis nem túl olcsó. A vetített kép lehet 4.3-as vagy 16.9-es. Fontos, hogy a VP9 4 irányú, vagyis pontosabban horizontális és vertikális trapéz korrekcióra is képes, vagyis akár a szoba sarkába is tehetjük, nem kell pont szemben lennie a vászonnal vagy a fallal. A trapéz korrekció szoftverből történik, míg az élesség állítása manuális.
Fontos, hogy a projektorba egész tisztességes hangsugárzók kerültek, mégpedig 2 5 wattos 50 mm-es membránnal szerelt egység. A gép ismeri a Dolby DTS AC3 formátumot is, így még némi térhatást is kapunk rajta keresztül. A projektor mellé egy elsőre elég egyszerűnek tűnő távirányító jár. Érdekessége, hogy rendelkezik infrakapcsolattal és Bluetooth-szal is. Utóbbi természetesen jóval kényelmesebb, hiszen távirányítónak nem kell a vetítőt látni ahhoz, hogy vezérelni tudja. A távirányítón túl sok gomb nincs, de találunk egy dedikált gombot a Google Asszisztenshez, amivel a távirányítóba integrált mikrofonon keresztül akár beszélgethetünk is vele. A maradék gombok egy kivételével a menüben való közlekedéshez és a hangerőhöz használhatók. Azaz egy maradék képes arra, hogy kikapcsolja a projektor lámpáját, így kép nincs, de hang van, szóval hallgathatunk rajta például zenét. A Blitzwolf BV-VP9 amúgy egy meglehetősen pofás szerkezet, bár a külső alapján le sem tudná tagadni a rokoni kapcsolatot az elődjével, a VP6-tal. A lekerekített élek és sarkok, egész áramvonalas a ház, ettől függetlenül összekeverhetetlenül ez egy projektor. Erről a nagy objektív és némi díszítés, oldalt hangszórók, illetve oldalt találjuk a hűtőbordák ablakait is. Hátul a csatlakozók, amik között találunk 2 USB-t, 2 HDMI-t, egy AV bemenetet, egy audio kimenetet, egy Ethernet portot és persze a tápkábel csatlakozóját. A hardware mellett persze a vetítő szoftvere is érdemel néhány szót. A gyártó egy Android rendszert tett a gépre, ráadásul ez nem más, mint az Android TV, olyan, mint ami a Xiaomi TV-men is megtalálható. Ez egy teljesen hivatalos Android verzió, aminek kezelőfelülete kimondottan multimédiás, tévés használathoz lett kitalálva. Könnyen kezelhető, ráadásul találunk rajta hivatalos Google Play Store-t is. Onnan rengeteg programot tölthetünk le a tévénkre, akarom mondani a projektorunkra. A program tehát egy teljesen hagyományos Android TV, természetesen a beállítások a projektorhoz szabva. Megtaláljuk itt a 4 irányú trapéz korrekciót, aminek hála a vetítőnek nem kell pontosan a vászonnal szemben lennie, hogy ne legyen torz a kép, és megtaláljuk a kép nagyítását, kicsinyítését is. A projektoros beállítások mellett természetesen megtaláljuk a megszokott androidos beállításokat is, így például használhatjuk a megszokott Google fiókunkat. A szoftverrel kapcsolatban nagyon fontos, hogy az HBO Go mellett Netflix kompatibilis is a rendszer, így mindenféle bűvészkedés nélkül online forrásból is embertelen mennyiségű tartalom játszható le, közvetlenül a projektoron. Oké, most már tudjátok, mire vetítek, azt is tudjátok, hogy mivel, de azt még nem tudjátok, hogy miért jó ez nekem. Az ok nagyon egyszerű. Szeretem az igazi mozis érzést, amit egy tévé több ok miatt sem képes megadni. Egyrészről nem elég nagy a képátló, másrészről egy vetített kép teljesen más, mint egy aktív kijelzőből érkező. Már csak azért is, mert a tévé maga állítja elő a szemünkbe jutó fényt, a projektornál viszont ez a vászonról fog visszaverődni. Ennek persze vannak hátrányai is, mint a kisebb fényerő vagy az alacsonyabb kontraszt, de vannak előnyei is, mint például a hatalmas kép, a szemünket jobban kímélő technológia, és nem utolsó sorban a mozikat idéző hangulat és érzés. A mozis érzéshez lényeges, hogy a szemünk ne tudja egyben befogni a teljes képet, hogy a film nézéséhez a perifériás látást is igénybe vegyük, és hogy a kép egyes részeire koncentrálva a többi rész kevésbé élesen jelenjen meg. Ettől lesz a mozi más, mintha tévét néznénk. Ezt az érzést a Blitzwolf projektora tökéletesen adja. 4 méterről 120, 4,5 méterről már 140 colos, vagyis egészen pontosan 360 centis képátlót kapunk a 16:9-es oldal arány mellé. Egészen bődületes méret ez, legalábbis ha a normál tévékhez hasonlítjuk. A Blitzwolf BV-VP9 tökéletes partner a mozizáshoz. A fényerő megfelelő akkor is, ha nem sötétítünk be teljesen, de persze a legjobb, ha mégis. Végül is a mozikban sem felkapcsolt lámpák mellett nézzük a filmeket, akkor otthon miért tennénk ezt? A jó fényerő mellé még tisztességes kontraszt is jár, vászonra vetítve nem okoz gondot a komorobbra hangolt film sem, a sötét árnyalatok sem mosódnak össze, a kép élvezhető marad. Jók a színek is, a mozgás is, a képfrissítés is rendben van. Már a színhűséget mérni nem tudom, látvány alapján nem mondhatom ezt sem rossznak. Ráadásul jó hír, hogy a projektor hangja emészthető, a ventilátorok keltette alapzaj 50 decibel alatt marad, a beépített 2 hangszóró pedig teljesen el is nyomja a hűtőbordákon átáramló levegő hangját. Külön jó hír, hogy a hangrendszer támogatja a Dolby DTS AC3 szabványt is, szóval a kép jó, az elérhető képméret óriási, a hangszórók egészen telt hangokat tudnak kiadni, igazán jó cucc lett, ahogy van. Végül, de nem utolsó sorban a hardware arra is elég, hogy játszunk a projektoron. Oké, a legújabb 3D-s csodák már nehezen futnak el rajta, de azért van néhány szórakoztató program, amivel el tudjuk ütni a szabadidőnket, ha jobb programunk nem akad. Összegezzünk. A fentiek alapján nyilván érzitek, hogy a Blitzwolf BV-VP9 egy nagyon jó projektor lett,
Hardveresen és szoftveresen is tud mindent, amit egy manapság modernnek mondott projektornak tudnia kell. A vas erős, az Android TV rendszer a Netflix támogatásával pedig igazi ajándék. A kép minősége természetesen tökéletes. Vetített kép esetén a Full HD felbontás otthoni felhasználásra már bőven elégséges. A fényerő kiemelkedő, a kontrasztarány átlagos, a hang minősége sokkal-sokkal jobb, mint amire számítottam. Ha további részletek érdekelnek, illetve bővebben is szeretnél olvasni a tapasztalataimról, akkor a videó alatt megtalálod az írott cikkemet, ezt mindenféleképpen olvasd el. Köszönöm, ha végignézted ezt a videót, ha tetszett, akkor nyomj rá egy óriási lájkot, és persze ne feledkezz el feliratkozni a csatornámra sem. Végezetül pedig kattints a harangra, hogy ne maradj le egyetlen tesztről sem. Legyetek jók, és költözzön mozi a ti otthonotokba is. Sziasztok!